és az első keresztényeket kegyetlenül kivégezték. Mégis egyre többen lettek. Végül a kereszténység elterjedt az egész világon. Nagyon hasonlít ez korunk is. Magyarországon és itt Erdélyben is, mint az őskeresztények, mindenki abban bízott, hogy egy szebb világ következik. Ebben nekünk is csalódnunk kellett, mint az apostoloknak és az első keresztényeknek. Mert az elmúlt 20 évben mit is tapasztaltunk? Minden bizonytalanabb lett, minden drágább lett, egyre nehezebb megélni, egyre több iskolás gyermek azért nem tud részt venni iskolás kiránduláson, mert a szülők nem tudják fizetni. És ami a